Ugye itt az Outlookban látszani fog ugyanaz a funkció, amiről Bálint kollégám beszél, tehát hogyha van egy olyan meeting, ahol nem tudok részt venni, de szeretném egyébként követni ezt a meetinget, szeretném, hogyha utána a Copilot összefoglalót készítsen róla, akkor a follow gombbal jelzem a meeting szervezőinek, hogy én személyesen nem tudok részt venni, de szeretném, hogyha ez felvétel lenne erről a meetingről, mert utána a Copilot segítségével, az intelligens összefoglaló segítségével meg fogom nézni. Bármilyen feladatom van, akkor a Copilotot megkérdezem, hogy mondja el, hogy nekem milyen feladatok születtek, és egyébként nagyon jó funkció, mert hogy utána rögtön Microsoft Planner-ben én tudok magamnak határidővel és kollégák bevonásával a feladatokat készíteni, amiről egyébként emlékeztetőt is fog küldeni nekem Outlookba a Microsoft Planner, felhívja rá a figyelmemet, hogy mondjuk most péntekig ígértem, hogy elvégzek egy projektet, megcsinálom, és ezzel a kollégával, és hogy úgy látszik, hogy nem haladtam még vele, nem jelöltem azt be, hogy in progress, tehát hogy folyamatban van a probléma, vagy a projektnek a megoldása, és foglalkozzak vele. Tehát tényleg egy virtuális asszisztensként működik. Copilot természetesen minden Microsoft alkalmazásba beépül, egyre több alkalmazásban, még az elején ugye az alap Excel, PowerPoint, Word, Outlook alkalmazásokban, de most már látjuk, hogy a OneNote-ba, látjuk, hogy a Planner-ben, látjuk egyébként, hogy a OneDrive-ba is beépül a Copilot, és gondoltam, hogy most a videós demo helyett inkább nézzük meg, hogy tényleg hogy működik a Copilot akkor, hogyha én egy üres Word-öt nyitok, és már előre beírtam egyébként, hogy szeretnék kérni a Copilottól, írjon nekem egy kétoldalas összefoglalót a mesterséges intelligencia előnyeiről KKV szegmensben. Ugye eddig ez magyarul nem működött, most múlt héten kezdődött el, hogy a magyar nyelvet is felismeri. Nekem még egyébként ugye a Windowsom és minden alkalmazásom angolul van, de a Copilotnak értenie kell ezt a mondatot magyarul, hogy milyen összefoglalót szeretnék készítetni. Természetesen nem meglepő senki számára, és senki számára sem, hogyha egy 50 vagy 100 oldalas dokumentumot megnyitok, akár egy jogi szöveget, és szeretném, hogy a Copilot összefoglalná a lényeget, vagy kiemelni a legfontosabb pontokat, akkor az ugyanúgy működik. Nehéz azért a Copilotot igazán megmutatni, vagy demózni, mert nagyon sokszor nem áll rendelkezésre demókörnyezet, és mindenki ugye a saját tenantjába kell, hogy ezeket demózza. Sokszor olyan adatok is felszínre kerülnek mondjuk egy demo során, amit nem szeretnénk, erről majd a Bálint kollégám fog beszélni, hogy hogyan lehet ezt a data security, illetve egy céget felkészíteni arra, hogy biztonság és compliance oldalon és a Copilotot a felhasználók azok nyugodtan használhassák. Nézzük meg, hogy mit készített. Ugye látszik, hogy azért az internetről is vett adatokat. Úgy gondolom, mert természetesen ezt már egyszer átolvastam, azért a demo előtt ezt megnéztük, hogy ez működik-e. Sok olyan információt ad itt meg, amit lehet, hogy az interneten vagy egy Google kereséssel ezt mi is megtalálnánk, de nagyon jól összefoglalja tényleg azokat az előnyöket, amit a mesterséges intelligencia nyújt a KKV szegmensnek. Nyilván itt leírt ezt két oldalma, át lehet olvasni, és természetesen meg is kérdezi azt, hogy ez most megfelelő-e. Válaszolhatunk neki, hogy hát ezen még javítsál, vagy legyen formálisabb a stílus, és akkor, mert ezt úgy ítélem meg, hogy túlságosan laza, vagy inkább egy ilyen egyetemi előadásra készül, akkor rendben van, de nem szeretném, hogyha ilyen laza lenne a stílusa, akkor megkérhetjük a Copilotot, hogy akkor ezt fogalmazza át, és egy teljesen másik tónusba, teljesen másik stílusba írja meg. Ezt most a két verziót nincs rá időnk arra, hogy leellenőrizzük, hogy tényleg így történt-e, de a tapasztalatom az, hogy akár az Outlookba, akár a Wordba, hogyha szeretnénk mondjuk stílust váltani, hogy ügyfelekkel, partnerekkel beszélgetünk, vagy e-maileket írunk, vagy kollégákkal, azért más a stílus, és ezt meg lehet válogatni, és ami nagyon jó hír, hogy a jövőben a Copilot mondjuk egy e-mail írásánál arra is fog figyelni, hogy nekem személy szerint Fülöp Csabának mi a stílus, hogyan szoktam e-maileket írni, legyen szó angolról vagy magyarról, és az alapján próbálja majd megírni ezeket az e-maileket olyan szófordulatokkal, amiket általában szoktam használni. Kvázi elkezdi használni azokat a kifejezéseket, azt a stílust, amit én használok mondjuk e-mail íráskor, úgyhogy még jobban fog hasonlítani arra, mint hogyha én írtam volna meg azt az e-mailt. És
hozzáteszem itt még egyszer, hogy természetesen nem fogja kiküldeni automatikusan, azt mindig meg kell néznem, hogy jól írta-e meg, és ha rendben találom, akkor majd én kiküldöm helyette, tehát hogy ez tényleg inkább egy Copilot, és ez még nem az a szint, amikor elengedem magamat, és ő csinál helyette mindent. Ez itt tök jól leírta, és én azt szeretném, hogyha ebből készülne egy prezentáció. Úgyhogy ebből készítünk egy prezentációt, hogyha ő is engedni fogja. Ha nem, akkor át is jövök itt a prezentációra. Akkor ugyancsak készítünk egy prezentációt, megkérve őt, hogy van egy ötletünk, és abból szeretnénk készíteni egy prezentációt, akkor azt el tudja elvégezni. Azért megpróbálom még egyszer ezt a linket kimásolni, mert a prezentációban ez úgy működik, hogy meg szokta találni azokat a fájlokat, ami az adott tenantba felelhetőség, nekem hozzáférésem van, vagy megosztották velem, vagy pedig én készítettem. Ezt beírhatom, és megtalálja elvileg a tenantomban, mivel ez egy demo tenant, ezért valószínűleg nem fogja megtalálni, mert nem a saját M365 környezetünkben van. Ilyenkor szoktuk azt használni, hogy egy linket készítünk a Wordhöz, és kvázi ezt a linket fogja beolvasni a PowerPoint Copilot, és a link alapján nyilván megnyitja a háttérbe ezt a Word dokumentációt, letölti, és az alapján készít egy prezentációt. De hát nem engedi, úgyhogy akkor azt fogjuk csinálni, hogy megkérem, hogy create a presentation layout, sőt, inkább nézzük meg ezt magyarul. Készíts a mesterséges intelligenciáról egy rövid prezentációt, mondjuk inkább azt mondom, hogy ügyvezetők számára. Nézzük meg, hogy ez hogyan oldja meg ezt a kihívást. Amire szoktuk egyébként használni nagyon sokszor, ugye szorosan dolgozunk együtt a Microsoft-tal, 90%-a a szolgáltatásainknak a Microsoft technológián alapul, rengeteg nagy 100-150 szlájdos prezentációt szoktunk kapni a Microsoft Magyarországtól, és azokat jó, hogyha valaki összefoglalja helyettem. Ilyenkor megnyitjuk, és megkérjük a Copilotot, hogy foglalja össze a lényeget egy szlájdba, vagy 5 pontba, miről szól ez a prezentáció, és ez nagyon tökéletesen működik, legyen szó bármilyen nyelvről. Az látszik, hogy már előbb készített nekünk valamit, tényleg egy nagyon egyszerű, nagyon rövid prezentációt, főleg itt egyébként a címszavak, ilyen hívószavakkal, a fotókkal, mi a kihívás jövője az üzleti világban. Szerintem nagyon jól összefoglalta, és ezzel kapcsolatban természetesen kérhetjük azt is, hogyha szeretnénk, hogy cserélje ki a képeket, kérhetjük azt, hogy írja át a szöveget, de hogyha ötletelni szeretnénk, és mondjuk egy marketing csapatban dolgozunk, és van egy új termékünk, aminek a terméknek a specifikációik megvannak Wordbe, megvannak Excelbe, de szeretnénk róla egy nagyon-nagyon jó prezentációt gyorsan csinálni egy partnerünknek, és lehet ez a termék egy szolgáltatás is, akkor egy tök jó funkció a Copilot a PowerPoint-ba, hogy tényleg percek alatt tudunk 5, 10, 15, 20 bármekkora szlájddal rendelkező prezentációt készíteni, és nem kell nagyon sok időt eltölteni azzal, hogy milyen szöveget teszek hova, tologatni az információt. Azért én azok közé tartozom, akik nagyon sok időt szoktak a prezentációkkal eltölteni, sokszor túl sok időt, és a Copilot szerencsére ebben tud segíteni, hogy az időt is megspóroljuk.